Üdvözlök mindenkit, ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a FutureNow vezetőpartnere, és társam a Krimiben Szekér Zoltán, az OD&IT és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Ez itt a Digit Podcast legújabb adása, amiben az EZ-víz nevezetű biztonságtechnikai rendszert fogjuk egy picit körbejárni. Mai vendégeinkkel, Dombóvári Andrással, az EZ-víz értékesítési igazgatójával, és Horváth Richárddal, aki a HRP üzletfejlesztési menedzsere. Köszönöm, hogy itt vagytok. Az a helyzet, hogy én a EZ-vízzel tulajdonképpen tavaly találkoztam először egy HRP-s workshopon, ahol meglepődve tapasztaltam azt, hogy milyen mennyiségű terméket forgalmaztok, és hogy az okos otthon tulajdonképpen nálatok meg is valósítható egy az egyben egy kezelőfelületen, és ez odáig jutott, hogy én már gyakorlatilag vásároltam és használom a terméket, úgyhogy mint felhasználó is erre tudok reflektálni, hogy imádom a termosztátot, amit távolról tudok szabályozni, és azt a kamerát, amivel különböző módokon meg tudom viccelni azokat az embereket, akik megpróbálnak úgy bejönni, hogy nem szóltak. Tudnátok egy kicsit mesélni, hogy mi volt a cégnek a története, hogy alakult ki, igazából hogy került Európába és mikor, mert olyan fura, hogy eddig nem lehetett róla hallani. Igazából a cég történet az nagyon érdekes. Ugye a nagy anyuka és az apuka az a Hikvision. Azt ismerjük, globális cég. Nagyon-nagyon régóta, 2003 óta üzemel. És ahogy mentek az évek, 2013-ban valahogy kipattant, hogy legyen egy B2C üzletága is, egy kereskedelmi üzletága, kifejezetten a lakosságnak. És hát ugye több mint 5300, vagy lehet, hogy 6000 külön szabvánnyal rendelkezik maga a Hikvision, mindent tud a globális értékesítésről is, és a globális szabványokról, és természetesen minden IT és minden felhőszolgáltatásról. És megfogant az idea, hogy legyen egy ilyen B2C márkájuk. És ebből nem akarták, hogy Easy Vision legyen, hanem ebből lett az Easy Viz. Egy picit magyarul talán egy picit nehezebben kimondani, viszont ugye a globális piacokon ez teljesen jól hangzik. Nagyon kevesen tudják, vagy éppen aki a szakmán belül van, az lehet, hogy többet tud róla, hogy éppen ez a Hikvisionnek az almárkája, vagy éppen testvérmárkája, inkább testvérmárkának mondanám. Ugye más csatornára lett létrehozva. Úgyhogy 2013 óta datálódik ez a gyönyörű márka. Elképesztő. Egy olyan érdekes helyzet állt elő, hogy ugye ezeket a biztonságtechnikai részeket, ezeket eredetileg ugye főleg céges és mondjuk ilyen KKV, nem KKV környezetbe, de hogy ipari környezetekbe szánták. Most viszont egyre jobban az látszik, hogy az okos otthonok megjelenésével ez a termékpaletta, ez nem hogy bővül, hanem gyakorlatilag egyre nagyobb szükség van rá. Ricsi, mit gondolsz te erről? Sokat gondolkodtam az okos otthon témáról. Ugye a HRP, mint disztribútor, különböző gyártók különböző megoldásait ajánlja a végtelen viszonteladónak, illetve rajtuk keresztül a végfelhasználóknak, és én egy ilyen kütyűs típusú kocka fiatalember, vagy hát most már 50 pluszos ember vagyok, és az összes gyártónak a kezem ügyébe kerülő termékét ugye kipróbáltam, és amikor a kezembe akadt az EZ-víznek az egyik terméke, akkor úgy mentem neki, hogy mert láttam A-t, B-t, C-t, nekem most legyen felhasználói élményem. És azt, hogy mondjam, hogy lett felhasználói élményem, nem is akármilyen, mert hogy a lelkem én, ugye van mindegyik kamera lát, vagy a kamerák nagy részébe lehet bedugni napelemet, de milyen a szoftver? Mennyire családbarát? És például azt próbáltam ki, hogy mi van akkor, hogyha én az EZ-víznek a kültéri napelemmel megtámogatható kamerájánál nem én vagyok az admin. Én csak az egyik meghívott családtag vagyok, és teljesen jól működik.
Nagyon, ez ilyen cybersecurity szempontból felejtjük el mindig, hogy az okos otthon az ugyanolyan biztonságtechnikai funkcióknak kell, hogy megfeleljen, mint egyébként egy vállalati környezet. Én azt szeretném kicsit tovább fűzve és folytatva, ugye itt azért a biztonságtechnika az lehet egy okos zár. Onnan belépni, illetve nyilvánvaló, hogy nem mindegy, hogy ki fér hozzá ahhoz az eszközhöz, de nagyon sokszor szeretnénk delegálni azt a jogosultságot. Erről egy picit tudnátok beszélni részletesen? Tehát, hogy felhasználói élmény alapján rendben, de hogy gyártói szemlélettel is egy picit ki tudod egészíteni. Az anyacégnek köszönhetően gyakorlatilag a filozófia az, hogy a security first, tehát minden áron biztonság, minden tanúsítvánnyal elsőként jelenünk meg a piacon. Olyan nincsen, hogy hát majd a felhasználókra bízzuk, hogy majd leteszteljük, és majd megmondják, hogy hát ez nem volt annyira jó, vagy ez picit ügyesebben nem feltörhető, de nem működött olyan jól a szoftver, vagy az applikáció. Na, ilyen nincsen. Tehát ugye az anyacégnek köszönhetően, illetve hát ugye a testvércégnek is köszönhetően, ugye saját fejlesztések úgy működnek, hogy 100%. Minden tanúsítvány, minden red, minden blue, minden black tanúsítvány, mindenünk megvan, minden wildcardunk megvan. Viszont sajnos az is igaz, hogy ugye nem vagyunk egyedül ezzel a biztonsággal, vannak ügyes vagy ügyesebb hackerek, akik bármit meg tudnak csinálni szinte. Nyilván, hogyha azt a CCTV rendszereket nézem, és James Bond filmekből tudunk idézni, és látunk csomó ilyen filmet, igen, ott bármit meg lehet csinálni. Na most az nem az EasyWiz és nem a Hikvision. Tehát így gyakorlatilag nálunk a biztonság az ugye az egyszerű emberek, a lakossági felhasználóknak. Én azt gondolom, nem szeretünk ilyet mondani, hogy 100%-os biztonságot tud nyújtani, de közel 100%-ot tud biztosítani. Az, hogy most egy lézerblokkolóval, vagy éppen egy wifi blokkolóval odamész, gyakorlatilag nem a Louvre rendszabályait. Hát ez most megbukott. Igen, tudtuk, hogy milyen jelszó, és tudtuk, hogy milyen. Tehát ott ugye elvárható lett volna, hogy olyan rendszert építsenek ki, de egyébként, hogy az EasyWiz-t oda raktuk volna, gyönyörűen rögzített volna mindent. Nem tudták volna megcsinálni ugyanígy a rablásokat. Akkor menjünk ezen a termékportfólión tovább, jó? Tehát, hogy azt mondjuk, hogy EasyWiz, akkor milyen termékekről beszélünk? Oké, hogy mindenkinek kicsit a kamera jut eszébe elsőre. Így van, így van. Amikor a cég kitalálta magát, az egész brand és az egész filozófiát, stratégiát, akkor gyakorlatilag az jutott elsőnek eszükbe, hogy egy ökoszisztémát akarnak építeni. Láttunk ilyet a piacon más gyártóknál. Most 2013-tól gyakorlatilag nyilván az anyacégnek köszönhetően van egy kamera üzletág, illetve egy kamera kategória, management, nyilván fejlesztéssel, R&D-vel, mindennel, ugye 2 gyárunk van, több mint 40 000 négyzetméteren, és utána ebből az applikációból, egy közös ökoszisztémából kiindulva gyakorlatilag mindent rá tudtak gyönyörű szépen húzni, ami az okos otthonnak a kényelmi funkcióját, termék funkcióját rá tudtuk építeni. Gyakorlatilag az okos relétől kezdve, az okos zárakon át. Van most már robotporszívónk gyakorlatilag, ami ugye egy picit távol áll a biztonságtechnikától, vagy éppen ettől az ökoszisztémától, de ha már azt mondjuk, hogy okos otthon, és takarítson ki. Tehát, hogy attól okos az otthon, hogy nekem nagyon-nagyon kényelmi funkciókat kell csak élveznem, és amikor hazamegyek, akkor minden jól működik, mindent le tudok ellenőrizni, és uram, bocsánat, hogyha éppen tisztaság van, az se baj. A robotporszívó gyönyörű, és tényleg nagyon jól működik. Honnan jön a technika? Van lidárunk, és van nagyon jó kameránk. Uram, bocsánat. Ez összekötve egy porszívóba. Ez összekötve egy porszívóba, és bármikor rá tudok nézni. Le tudom ellenőrizni a pici macskámat, hogy éppen hogyan működik. Nekem otthon papagájom van, azt be tudok neki szólni esetleg, hogy viselkedjél, és ne poroljál annyit viccből. Gyakorlatilag van okos zárunk.
Ami egy nagyon-nagyon érdekes téma, de mégsem annyira, sajnos ezt kell mondjam, hogy nem annyira integrálható bármilyen otthonba. Okos otthonként nagyon jó kiegészítő, és nagyon jól is hangzik, viszont azért műszaki és egyéb mechanikai tudás kell hozzá, hogy egy akármilyen, akár Európában, akár Magyarországon egy meglévő ajtódba be tud építeni. De azt is gondolom, itt most kiegészítve a gondolkozást, hogy nyilván én üzletfejlesztés oldaláról is szoktam megközelíteni ezt a dolgot, hogy akkor, amikor valaki házkiadással foglalkozik, és egyébként be kell juttatni a vendéget, és igen, ki is kell tudni idézőjelbe tiltani a vendéget. Most értsük jól, tehát lejárt az ott tartózkodásának az ideje, utána nem szeretnénk, ha visszamenne, igaz? De azt meg már szeretnénk, hogy a takarítónő bemenjen, de adott esetben ebben az időszakban viszont nem szeretnénk, hogyha más bemenne. És ehhez, jól értem, hogy ehhez lehet kapcsolni különböző funkciókat? Melyik ötökre nézzek? Hát Andrásra nézzél, mert azt is meg fogja válaszolni, hogy ami az én elmémben megszületett idefele jövet az autóban, hogy tulajdonképpen az EasyViz portfóliójával meg tudod csinálni az erdőszéli Airbnb-t, ahol ugye lehet vendéged az ember, és nem szeretnéd, hogy legyen vendéged a medve. Mert hogy erre is van megoldás. A vaddisznót is felismer? Vaddisznót felismer, 20 állat van betáplálva ugye ebbe a megoldásba. Tegnap azzal szórakoztunk a feleségemmel, hogy el tudom-e sorolni mind a 20 állatot. És nem, elrontottam, nem volt meg, mert a mosómedve és a gyűrűs farki maki, ez nekem túl hasonló állat volt, és akkor nekünk Berni pásztorunk van, ugye kutya, akkora, mint egy medve, és el akartam kezdeni tesztelni, hogy medvének ismerje fel a Berni pásztort, vagy nem, de a kutya addigra már bent volt és szúnyókált, úgyhogy nem tudtam rábírni, hogy menjél ki és viselkedj medve bocsmondjára, de a hosszú tordjáni körmondat után én azt gondolom, hogy minden komponens megvan az EasyViz portfóliójában, hogy akár az erdőszéli Airbnb-t meg lehessen valósítani. Most visszaadnám egy pillanatra, azt szeretném tőled megkérdezni, András, hogy mitől okos egy otthon? Tehát mi az a filozófia, amitől azt gondoljuk, hogy okos lesz egy otthon? Hú, ez nagyon jó kérdés egyébként. Nagyon-nagyon sokféle válasz van rá. Itt, ha szűkülünk egy Európába, aztán Magyarországra, sok minden teória van, mitől okos, mitől. Számomra egyébként, mint Dombovári András, én amikor találkoztam, lehet, hogy 5-10 éve ezzel a kifejezéssel, nekem elsősorban a vezérelhetőség. Tehát van egy ház, van egy apartman, van egy lakás. Saját tulajdonban, vagy nem saját tulajdonban. Teljesen mindegy. Nekem ott kezdődött valahogy, hogy ha nem vagyok otthon, akkor mi az a komfortérzet, amitől nekem okossá válik az az ingatlan. Nekem az első okosságom ilyen szempontból a fűtés-hűtés. Ez volt. Tehát, hogyha hazamegyek, tél van, amire hazamegyek, legyen meleg. Hát, oké. Termosztáttal megtudott programozással, igazából okos, nem okos, most Wi-Fi-n vezérled, vagy nem Wi-Fi-n vezérled, igazából ez még nem annyira. Mostanára természetesen, majdnem természetessé vált az újabb ingatlanoknál, hogy ez Wi-Fi-n vezérelhető legyen. Mert amikor otthon, nem vagy otthon, elmész tárgyalni, elmész külföldre, dolgozol, stb. Mire otthon hazaérsz, addigra gyakorlatilag jó meleg fogadjon. Vagy éppen pont az ellenkező, jó hideg fogadjon. Ugye nem olyan régen jöttek be nagyon jól vezérelhető légkondicionálók. Most az európai szűkítést mondom, napenergia, stb. Ugye hőszivattyús rendszer. Már mindegyik hőszivattyúnak, ugye távol-keleti és az európai és az amerikai gyártók, és minden gyártó arra törekszik, hogy ezt lehessen távolról vezérelni. Ez szerintem itt kezdődik az okos otthonnak a lelke. És akkor jön az, hogy hát van mondjuk egy erkélyem, van mondjuk egy hátsó udvar, vannak szomszédaim, van kutya-macska, van esetleg robotporszívó, ami nem okos még, mert Wi-Fi-re rá tud csatlakozni, de még nem biztos, hogy olyan szolgáltatásokat jelez. És akkor itt jön az, hogy amikor mondjuk a beléptetés, gyermekem jön,
jön ugye egy vendég. Be szeretne jutni az otthon, ne kelljen nekem pongyolába, kisgatyába kimenni. Mit tudok én csinálni? Hát amíg beléptetem belső rendszerről, egy kis képernyőn megnyomom, hogy gyere be Zoli, és kinyílik az elektronikus zárrendszer egy gombnyomás alapján, ugye vagy be van vezetékelve, vagy pedig wifi működik, teljesen mindegy, meg tudom csinálni. Tehát ugye a kényelmi funkciók és az egyszerű vezérelhetőség szerintem az a rákfené az egésznek, amitől gyakorlatilag én okos otthonnak tudom nevezni az otthonomat. Van egy ilyen provokatív kérdésem, erre nem muszáj válaszolni, de hogy nekem amikor visszajelzés van ezekkel a zárakra vonatkozóan, akkor mindenki azt gondolja, hogy áramszünet esetén bent ragad. És a kérdésem az ennek az eloszlatása, vagy ennek a megoldása irányába lenne, hogy milyen olyan megoldásotok van erre, hogy ha netán áramszünet van, akkor egyébként ne az legyen, hogy az ember benszülött a saját házában. Ez egy nagyon egyszerű kérdés, és pontosan azért, mert ugye a nagy cég, az anyacég és ugye a testvérmárka úgy gondolkodik, hogy biztonság elsősorban. Van egyébként egy másik, nem portfólió, egy kategóriánk, például egy tolókapurendszer, ami ugye ugyanígy az otthoni beléptetésedet tudja, amikor autóval mész, és esik az eső, és nem kell kinyitni a tolókaput, stb. Ugye ez a tolókapurendszer ugyanilyen elven működik. Mi van, hogyha áramszünet van? Ugyanígy vonatkozik az okos zárakra is. Nagyon egyszerű, mert ha esik az eső, és áramszünet van, akkor kibattyogsz oda, és egy okos kulccsal ki fogod tudni nyitni, mert mindegyik rendszerben van egy backup funkció, benne van egy akkumulátor, ami természetesen föl van töltve mindig, hiszen a rendszer így van kitalálva, nem fogsz benn maradni. Az okos zárban ugyanígy van, ha oda megy a betörő, hogy oda megy a rossz akaró emberke, és azt mondja, hogy hát én akkor megpróbálom, nyilván van az anti-temporal funkció, amikor elkezdett feszegetni, egyből el fog bíjogni, nem tudsz mit csinálni. Igen ám, de amikor elmegy az áram, lehet, hogy bíjogni fog, de te még ugyanúgy kint maradsz, de ilyenkor jön az, hogy van egy okos kulcs, azt lehajtod szépen, és ki fogod tudni nyitni. Ugyanígy belülről, és ugyanígy kívülről is. Tehát a cég gondol ilyenre is. Úgyhogy én ezt tudom mondani, hogy ezek 100% biztonságot nyújtanak. Én éreztem a végszót, ugye mondtad, hogy jön a betörő, vagy jön a rossz akaró. Felraktuk a kamerát, mondjuk 3,5 méter magasan legyen. Ez a kültéri, ugye forog, egész jól, 180, 360, be tudjuk állítani. És akkor hova rögzít? Ugye A-variáció, csak a on-premise az SD kártyára rögzít, akkor jön a betörő, aki ninjának van öltözve, hozott létrát, nem hozott létrát, bejutott, hozott gerebjét per partvist, és akkor mivel csak 3,5 méter magasan van a lokálba rögzítő kamera, ezért leveri a helyéről, és elviszi a készüléket, meg a mentésünket is. Tehát ugye az EasyViz gondolta arra, hogy ne csak on-premise legyen mentés, és most ugye hazai pályán focizok a mentés világába, mert hogy bizonyos havi, illetve éves díj ellenében menthetünk a felhőbe, tehát hiába hozza a ninjának öltözött betörő a gerebjét és a létrát, és veri le a kamerát az on-premise helyszínről, meg lesz videón elég jó minőségben, akár éjjel is színesben, ahogy ő ezt megcsinálja, és akkor így, amennyiben teljesen ninjának öltözött, akkor nehezebb azonosítani, ha nem teljesen öltözött ninjának, akkor könnyebben be lehet azonosítani. Nekem ez volt azok után, hogy persze felismeri a medvét, zsiráfot, gyűrűsfarkú maki helyett a mosómedvét, tehát az van benne a húszállatban. A krokodil is, mondom, vagy a krokodil is. A krokodil is benne van, igen. És azt küldte. Mondtad, András, hogy papagájod van. Igen. De én azt láttam a piktogramoknál, hogy csak madár volt. Tehát nem volt ilyen, hogy ez kakadó vagy papagáj, úgyhogy ezt majd még teszteljük. Főleg úgy, hogy szegénykém kalitkában van, hát elég nehéz ezt a sziluettet. De szerintem megbirkózik vele. Ugye
4K-ba, vagy 2 megapixellel tud rögzíteni. Én szerintem ezt meg fogja tudni oldani a szoftver. De egyébként nagyon jó az átkötés, ugye applikáció, felhőtárolás, stb. Ugye Ricsi említette, hogy az applikációban ugye lehet felhőtárhelyet vásárolni. Ezt tudjuk számosítani is. Tehát egy pici bekötő, hogy ugye annyi mindenre fizetünk az életben, tehát van egyéb mobiltelefon szolgáltató, ilyen felhő, olyan felhő. Ugye Ricsivel nagyon sokat beszélgettünk, röhögtünk ezen, hogy mi ilyen nagyon fóbiásak vagyunk a mentésre. Hogy hány helyen vagy, nekem 3, nekem 4. Oké, Ricsi, te nyertél. Tehát, hogy igazából régen ugye CD, floppy, DVD, Blu-ray, ezeken végigmentünk. Most viszont az van, hogy egyik platformon is fizetsz 1 eurót, 2 eurót, 3 eurót, másikon is. De minek? Pontosan ezért. Mert hogy annak idején, amikor a CD és DVD volt, nem tudtad, mi a kifutás. Gondoltad? Nekem egyébként pont rögtünk rajta, van egy olyan CD, még a régi ország, angol CD, máshol természetesen. Ugye a füst rész, a füstfilm az hát nem elpárolgott, de gyönyörűen szépen látszik, lemálott. Na most én, hogyha arra nem mentettem volna át az évtizedek alatt akár képeket, tehát ilyen minőségben képeket DVD-re, aztán majd felhőbe, akkor gyakorlatilag ugye a fél életem kihullott volna Memory Maker szinten, és nem tudtam volna elszámolni magammal, hogy hol is voltam, nem biztos, hogy mindenre emlékszem. Ilyen szempontból az EasyViz applikációjában tökéletes lehetőségünk van. Van 2 fajta szenárió. Van egy 7 napos mentés, és van egy 30 napos mentés. És ezen belül van 1 kamerás mentés, és van 4 kamerás mentés. Hogyha vásárolsz magadnak egy darab kamerát, és forog, és minden, jó magasra tudod rakni, gyakorlatilag 1 kamerával meg tudod oldani gyakorlatilag az egész életedet. 1 kamerára 7 napos mentéssel 1686 forint körüli összeget fizetsz havonta. Hogyha ezt éves szinten megvásárolod, akkor nyilván kapsz kedvezményt. Viszont, hogyha 4 kamerád van, annak már ugye elég nagy ingatlannak kell lenni, de mondjuk van beltéren, van egy kültéri, van egy teraszod, meg van mondjuk egy nagyon nagy hátsó udvarod, és éppen nem feltétlenül akarsz venni ilyen pen and tilt kamerát, hanem mondjuk egy bullet kamerát, ami egy széles látószögűt képvisel. 4 kameránál nem 4x1680 forint, hanem csak 2800 forint. Tehát az EasyViz erre is gondolt, hogy igazából lehet beltérre, lehet olyan, nem is tudom, fészer, ahol nem feltétlenül szeretnéd furra bekamerázni, de hogyha mondjuk oda berakod, semmi gond nem lesz belőle. 4 kamera, tehát ezt is meg tudjuk oldani. Én azt gondolom, hogy mindenre fizetünk, maga a biztonságérzet, és az elején ezt beszélgettük, hogy mitől biztonságos, vagy mitől okos egy otthon. Én azt gondolom, hogy vezérelhetőség, és hogy tudja, hogy mi történik otthon. Nagyon érdekes volt, amit mondtál, de van olyan terület, ahol nincs wifi. Technikailag Magyarországon még mindig van 3-4 olyan szolgáltató, aki egyszerűen képtelen szolgáltatást nyújtani 2026-ban adott területeken. Így például nálunk is van egy ilyen, és arra a megoldás az, hogy ha én veszek egy SIM-kártyát, mert még ott van valamennyi G szolgáltatás. Nálatok ez mennyire megoldott? Tehát, hogy van olyan eszközötök, amiben lehet rakni SIM-kártyát, vagy kell hozzá venni valami külön eszközt, és akkor kell csinálnom egy lokális hálózatot, amire rákapcsolódok. Igen, ez így nagyon bonyolultan hangzik. Szándékosan. Van ilyen szolgáltató, akinek kínál külön AC-t, jelerősítőt, minden mesh szolgáltatás, minden. Igen, ám csak ugye vannak olyan külterületek, ahol viszont a tápot nem tudod megoldani. Na, de itt az EasyViz. Tehát pont a mostani portfóliónk nagyon jó átkötés ilyen szempontból. A portfóliónk mostani 2026-os márciusban érkezik egyébként a teljes kategória. Gyakorlatilag egy 4G és egy Wi-Fi átkapcsolással ezt a portfóliót meg fogja oldani, ezt a technikai kérdést. Nagyon egyszerű. Mit jelent? Ahogy mondtad, vásárolsz egy kamerát,
és belecsattintasz egy 4G-s kártyát. Még nem eSIM-es, tehát fizikai kártyát bele kell rakni. Igen ám, de ugye más gyártóknál van, hogy hát akkor most oké, 4G, de akkor a Wi-Fi-vel mi van? Na most a mi portfóliunkban benne van a Wi-Fi chip, és ugyanúgy. És utána ugye az EasyWiz-nek köszönhetően tökéletesen fog működni a szoftverrel. Megírták. És itt a következő kérdés, ami összekapcsolódik, és óhatatlanul, hogy nem véletlenül a szoftvert kérdeztem először. Ugye, ha most informatikai nyelvén megpróbálnám megtanítani édesanyámat, hogy működik a Wi-Fi hálózat és a minden, akkor valószínű, hogy nem lenne annyira prosperáló az együttműködés a továbbiakban. Ellenben ez a szoftver, ha jól tudom, akkor neki mindegy, hogy milyen ágról jön be az információ, mert ő rendezi össze. Igaz ez? Így van. Ő gyakorlatilag mind a kettő szolgáltatás be van kapcsolva. Hát van Wi-Fi jeled is, és van 4G-t is. Igen ám, de melyiket mikor használja? Nagyon egyszerű. Ha véletlenül áramszüneted van, és kikapcsol a Wi-Fi, mit csinál? Nagyon egyszerű. Automatikusan átkapcsol 4G-re. Mi van, ha visszajön a Wi-Fi-t? Nagyon egyszerű. Automatikusan átkapcsol Wi-Fi-re 4G-ről. Nem kell tudnod neked, hogy mikor kell átkapcsolni idősebb korosztálynak, de egyébként nem is kell, hogy idősebb legyen. Tehát bárkinek informatikai tudás nélkül, networking telepítés nélkül tökéletesen meg fogja oldani ezt a kamerát. Kicsit pontosítva, én arra gondoltam, hogy van a szoftver, de nem kell feltelepítened egy másik szoftvert arra, hogy egyébként 4G-s a kamerád. Érted a kérdést? Tehát van az, amikor megveszel egy eszközt, azt mondják, hogy persze van hozzá szoftver, van, és 12 darab szoftvert kezdesz el futtatni hirtelen a telefonodon, hogy ilyen applikációként tudjad használni. Értem. Gyakorlatilag az EasyWiz applikációban minden egyben van. Amikor belépsz az applikációba, és van olyan eszközöd, ami 4G-t tud üzemeltetni, akkor neked az a kis ikon meg fog jelenni. Hogyha ráklikkelsz, tökéletes magyarsággal ki fogja írni neked a jelerősséget, ki a szolgáltatód, mi a MAC addressed, mi a serial numbered, mi az e-mail számod, mindent kiír, illetve, hogy mennyi adatot fogyasztottál a saját kártyádról. Egy mondatban meg tudom fogalmazni, az EasyWiz applikáció gyakorlatilag a Wi-Fi és a 4G-s bármilyen szoftveres csapdától téged megment, magyarul kiír mindent, és magyarul tudod vezérelni, és jönnek az értesítések, és csak azzal kell foglalkoznod, hogy éppen a papagájod jobbról vagy balról repült a kalitkába. Ami még szintén ide vonatkozik, de ezt lehet, hogy te fogod tudni megválaszolni, Ricsi. Egy csomó olyan biztonságtechnikai szoftver van, hogy tessék itt a kamera, tessék itt az applikáció, és ha kell, ha nem, akkor is, amikor ott vagyok, és nem akarom, hogy riasszon, mert hát én vagyok, tehát ott fogok járkálni a kertben, tök fölösleges neki 3 másodpercenként riasztást küldeni, de nem lehet kikapcsolni. Hát itt ki lehet. Én ezzel, de egy családi programot dobtunk össze, szándékosan nem én akartam az admin lenni, letettem a dobozt, és mondtam, hogy akkor nézzük meg, és ne is almás telefonnal, hanem ilyen robotossal. És nem, hogy 10 percnél kevesebb volt nulláról, tehát segítettem kinyitni a dobozt, tehát ennyi volt, de az összepárosítás, alkalmazás, észrevette, QR kódot megnézte, 3,5 perc múlva működött. De jó, de a te feleséged a rallyautót is tud vezetni. Igen, ez igaz, meg szép csendben farol a vitorlásajóval. Figyelj, az én feleségem nagyon sok mindent tud, de ezúttal nem ő volt, hanem a fia volt az elkövető. Tényleg 3,5 perc alatt minden működött. Utána Dávid, aki 21 éves, meghívott engem, mint nem admin usert, hogy lássam a kamera a képét, és én, mint meghívott felhasználó, ki tudtam kapcsolni teljesen egyszerűen, hogy ne kapjak riasztást, hogyha elmegy a macska a kamera előtt, sőt, snapshotot se küldjön. És onnantól számítva tényleg percek alatt, teljesen intuitív módon, ugye nem is adtam oda nekik a leírást, nem azért, mert nagyon pici betűkkel van, és nem látom szemüveg nélkül, hanem kíváncsi voltam, hogy mennyire tudják a családtagjaim azt kezelni.
és semmiféle fennakadás nem volt, és tehát a legbonyolultabb az egészben az volt, hogy találjuk el, hogy a QR kód az előttünk legyen, amikor a telefonra beolvassuk. Minden automatikusan ment. És van például a kamerában olyan funkció, hogy látómezőben ki tudsz jelölni egy pontot, hogy hova... Meg hogy hova nem. Aha. Tehát, hogyha beállítod, mondjuk legyen a postás legyen a célszemély, de mondjuk, hogy neked van, nem csak postásod van, hanem mondjuk 2 vagy 3 arrébb, van egy szomszédod, aki mindig félmeztelenül rohangál nyáron. Akkor te meg tudsz adni egy mezőt, hogy azt ne vegye figyelembe. Mert tudod, hogy az a szomszéd addig az oszlopig rohangál félmeztelen. Mondjuk ez nem férfi, tehát ne legyen probléma ebből. Ugye, de mondjuk legyen ilyen sörhasú férfi, és akkor ki tudod komponálni, ahogy a filmes képzésen ugye tanultuk, hogy azt a mezőt nem kell figyelembe venni. Vagy úszómedence, valamelyik ismerősöd áthozza a nagyon fiatal családtagjait, és nem akarod, hogy ők látszódjanak. Akkor ugyanúgy kijelöld ezt a mezőt, hogy akkor a medence széle az nem számít bele. Most, ha már medence, van egy vízszintjelző mondjuk a medencén. Van olyan megoldás, amit rá tudok kötni, vagy van egy kamera, amivel látom? Tehát ez mind a 2 kérdés. Tehát, hogy apad a vízszint? Igen, tehát hogy ugye nyáron ez a víz már csak olyan, nem EZ víz, hanem a víz. A sima víz. Tehát, hogy ez olyan, hogy nyáron így párolog, és néha után kéne tölteni. És mondjuk tegyük föl, nem a legmodernebb öntisztítós medencénk van feszített víztükörrel, hanem egyen régebbi, és mondjuk szeretnéd tudni, hogy ez a vízszint az hol tart, mert mondjuk nem mennél oda minden nap, csak így látnád távolról. Tehát ez amikor földbirtokos vagy, és az egyik haciendádban, ahol ritkán úszol. Te hoztad elő a Kolumbiát. Igen, a dél-amerikaiak támogatják az adást. Értem, aha. Ez tetszik. Mivel nekünk ilyen osanos medencénk van, ezért, és elég gyakran látjuk, ezért erre a kérdésre én nem tudom a választ, de most minden szem Andrásra szegeződik. Az az igazság, hogy ilyen szempontból egy nagyon jó 4K-s kamerát ajánlanék. Nagyon egyszerű profánokból ilyen érzékelő, amilyen vízszintmérős, ilyen még nincs a portfólióban. Viszont egy 4K-s kamerával gyönyörűen meg tudod figyelni bármikor. Ránézel óránként, és hogyha olyan a napsütés és olyan a párolgás, akkor ezt ki fogja neked tudni mutatni. Bármennyire nyilván 4K-ban nagyon szépen rá tudunk zoomolni. Viszont, ha már egy picit át tudunk kötni, vízérzékelő, illetve vízszivárgás érzékelő, viszont van a portfólióban, ami sokkal hasznosabb. Hacienda, valaki éppen mosónő éppen vagy a feleség, vagy éppen te, teljesen mindegy, és hirtelen el kell ugrani, bevásárolni. Előfordul. Beugrasz a kocsiba, és elmész mondjuk 1,5-2 órára. Találkozol Ricsivel, és abból 4 óra lesz. Igen, és igen, ám csak ugye a mosógép lehet, hogy régen volt szervizelve, amit nem is kéne szervizelned, de mondjuk éppen akkor durran el egy nyomócső, vagy éppen egy kifolyócső, és akkor mit csinálsz? Hát kamerával te nézheted. De bocsánat, ez teljesen, mint a Final Destination, igen. Még nem elkészült 6. részének egy lehetséges forgatókönyv. Igen, egy jó szenárió. Az EasyVíznek van egy szivárgás érzékelője, amit rákötsz egy gateway-re, Zigbee-n minden érzékelőt, ajtónyitás érzékelőt fog neked tudni mérni. Megtörténik a baleset. Te éppen sztoriba vagy a Ricsivel, de neked jelez, hogy hát itt valami a vízszivárgás jelződ, az jelez. Évente 2-szer vagy 0-szor jel. Úristen, ez akkor vagy elromlott, vagy nem. De szerintem nem romlott el, hanem valóban a mosókonyhában a lehelyezett picike kis vízérzékelő vizet érzékelt. Hoppá, ez nem vicc. Azonnal ránézek egyrészt a kameráról, ugye, mert be is van kamerázva, és gyakorlatilag a vízérzékelő azonnal jelet ad, hogy ő vizet érzékelt. És gyakorlatilag te egy kisebb vízkártól meg tudod menteni így a saját büdzsédet,
saját fizetésedet, meg hát ugye nem kell újra vakolni az egész mosókonyhát. Ilyenünk van. De akkor menjünk már végig ezen a portfólión, mert szerintem ez így tökre érdekes lenne. Tehát, hogy honnan indult? Tehát azt mondod, hogy ökoszisztéma, már beszéltünk arról, hogy van applikáció, meg van egy csomó kiegészítő kütyű. Igen. De azt is mondtad, most én félfüllel meghallottam, mert ezek a nagyon fontos mondatok, hogy van valami alkalmazás vezérlő eszköz, amire rá lehet kötni többet. Na most akkor innen induljunk, hogy hova kell tennem ezt az alkalmazásvezérlőt, erre hány darab eszközt lehet rátenni, és hogyha az ajtótól elmegyek befelé, akkor radiátorra lehet tenni, a földre lehet tenni, a nyitásérzékelő. Mennyi mindenről beszélünk? Igen. Ugye az elején említettük, hogy nagyon sok portfólió van, toló, kapu rendszer, és gyakorlatilag eljutottunk oda, hogy beltér. Mitől okos az otthon, kamera, ismerjük, robotporszív ismerjük, ajtónyitás érzékelő, ugye ez a vízszivárgás érzékelő, okos gomb gyakorlatilag, amivel tudod egy gombra élesíteni a rendszeredet. Nem riasztó, de mégis olyasmi. És ugye nem CCTV rendszerről beszélünk, hanem otthonról, kényelmi funkciókról. Amikor elmész, megnyomod a gombot, és mindent élesít. Amikor hazajössz, megnyomod a gombot, hatástalanít, gyakorlatilag nem fog mindenre dobni értesítéseket. Van külső sziréna, vagy belső sziréna. Én azt gondolom, hogy egy picit riasztó funkció, de van sziréna is. Még mielőtt tovább mennénk, Személy László, podcastertársam, mindig a lelkemre köti, hogy el ne felejtsem, hogy van egy személyes szálnevezetű rovatunk, ami egyáltalán nem az adáshoz kapcsolódik. Ugye itt nekünk most a fitségről kéne beszélnünk, én meg arra gondoltam, hogy egy kicsit alakítsuk át ezt a szellemi fitségé, mert hogy Ricsi, te nem tudtad megegyezni az állatokat, ezért most arra szeretnélek kérni, hogy kérlek, beszélj arról, hogy mik azok az állatok, amiket elfelejtettél. Igen. Tehát ugye mit játszottunk Igen? a családi szabad foglalkozás alatt? Én megpróbáltam elsorolni azt a 20 állatot, amit az EasyViz-nek a Ranger kamerája előre betáplált AI tudással felismer. És nem ment. Na most mondom akkor a következőt. Kismadár, ez lehet sas is, meg papagáj is, nem egyértelmű. Igen. Akkor kismadár, elefánt, medve, krokodil, gepárd, kígyó, ló, teve, tehén, sima majom, tehát ilyen csimpáznál kisebb. Akkor most megbukunk a sziluett teszten. Hát lehet, hogy tigris vagy oroszlán. Orszarvú, szamár, zsiráf, oroszlán, vatkan, kenguru, gyűrűs farkú maki vagy mosómedve, de inkább mosómedve, farkas, szarvas és pont. Na most a pont az én szerintem azt jelenti, hogy ugyan most ebben a hónapban 20 féle állatot tud felismerni, de ha abból indulok ki, amikor én a almás telefon AI felismerő funkcióit teszteltem, akkor az elmúlt 12 hónapban rengeteget fejlődött, és szerintem itt lesznek még további állatok. Tehát lennének tippjeim egyéb. Például én külön beraknám akkor a papagájt, mert ugye András igen. személyes érintettsége révén. Így van, egyértelmű. És tudom, a macska nincs benne macska. Vagy hát, de lehet, hogy ez róka, és nem farkas. Tehát, hogy majd meglátjuk. Jó, akkor nekem ez volt a személyes szálon. Én örülök, hogy ezt így kimondhattam. És ez 20 állat volt. Tökéletes. András, neked hogy jött a papagáj? Nekem ez egy gyermekkori kis állatka volt, ugye szüleimmel így. Édesanyám egy olyan helyen dolgozott, volt egy kollégája, ahol ők tenyésztéssel is foglalkoztak, hobbi szinten, és akkor hát a kis gyermeknek akkor hozzunk egy kis papagájt, nézzük meg, teszteljük le, hát akkor még ezt a funkciót nem így használták, hogy teszteljük le, hogy működik-e a kisgyermek ezzel a kis állatkával. De egy nagyon jó, kellemes élmény volt. Először jöttek ketten, aztán valahogy az egyik elszökött a kalitkából. Viszont nagyon nagy élmény volt, mert meg tudtam őket tanítani beszélni. Tehát hangutánzás, ugye nem beszéd, de hangutánzók voltak, és tökéletesen Robikának hívták. És gyakorlatilag, amikor én hazaértem már a végén, akkor ő egy leckeként mondta ezeket a kis
szia Robika, hogy vagy? Tök meglepő módon meg tudtam tanítani olyat, amit régen csak, nem tudom, filmekben láttam. Te lehetnél akkor kalóz, nem? Mert papagáj tudna ülni a válladon. Igen, csak ez hullámos papagáj. Az nem jó? Vagy az milyen? Hát ez a papagáj light. Pici. Ja, kisebb? Igen, nem egy az a kis nagy. kalóz lennél akkor. Kis kalóz. Vagy csak ülve mutatna a kamera, nem Az a tudom. baj, a nagy testű papagájok, azzal is most a kislányommal beszélgettünk. Mindegy, hogy most mennyibe kerül, de a szemmel jól látható összeg. De ugye nekik nagyon nagy a hangjuk. Tehát nem véletlen. És hogy most hiába egy viszonylag szép nagy lakásban lakunk, de ott a szomszédokat nem biztos, hogy egy ilyen rezervátumba el tudnám kalauzolni, úgyhogy emiatt nincsen egyelőre. Tehát ők nagy hangúak, nagyon nagy hangúak. Viszont nyilván az élettartamuk is sokkal több, és nagyon-nagyon-nagyon erősen meg lehet őket tanítani hangutánzásra. És 40 évig él egy papagáj, vagy csak 25? Hát szerintem egy emberöltőtől végig tud húzni valamelyik. Sajnos a kis hullámos, ami nekünk van, ő egy ilyen 6-8-12, ki nekünk nem sikerült sajnos, úgyhogy... Volt a Discovery Channel-en egy olyan műsor, hogy miután az emberiség eltűnt valamiért, tehát Élet az emberiség után. igen, és hogy 25 évig az emberi nyelv fennmaradna a papagájok miatt. Igen. És akkor ebből feltételeztem én most ilyen óvodás szintű indirekt bizonyítással, hogy akkor ha 25 évig még fennmarad az emberi nyelv, akkor a papagáj legalább 25 plusz picit kell, hogy tudjon élni, hiszen nem egy nap alatt tanulja meg a beszédet. Akkor térjünk vissza a személyes szál után arra, hogy mit tud a EasyWiz termékcsalád. Az előző gondolatnál én meghallottam, hogy van egy központi vezérlő, amit idézőjelben be kell szerezni. De ez mit jelent? Tehát, hogy ebből termékcsoportonként mondjuk 4 darabot tudsz rákötni, és akkor utána megint kell venned egy másikat, és akkor azt megint el kell helyezned a lakásban, vagy ezt hogy kell elképzelni? Tehát azt gondolom, hogy akivel eddig beszélgettem, annak a legnagyobb félelme az, hogy olyan helyekre kell egy ilyen központi helyet kialakítani, ahol így gyűlnek egymás mellett az eszközök. Tehát amikor így megjön a tévé, és akkor hozza a routert, de hogy mellé kell még egy doboz, meg még egy doboz, meg még egy doboz, és így nincs hely ennek. Tehát hogy kell ezt elképzelni? Mit tudunk rákötni? Milyen mélységben? Nagyon egyszerű, mert egyetlen egy terméket kell. Ez az A3R200 nevezetű modellnevű gateway. Ez gyakorlatilag 64 különböző eszközt el fog tudni működtetni. Egyelőre Wi-Fi 6-tal, majd ha jön a Wi-Fi 7-8, akkor majd többet is, de 64-et gond nélkül. Ez azt jelenti, mit tudsz rákapcsolni? Az összes nyitásérzékelőt például. Kamerát nem kell rácsatlakoztatni, mert a kamera saját magával működik, ugye az EasyWiz applikáción keresztül. Ezzel a gateway-jel gyakorlatilag az összes ilyen nyitásérzékelőt, az okos gombot, a szirénát, a víz szivárgás érzékelőt. Ahány helység van, nyilván oda rakod, ahova akarod, tehát nem kell a routered mellé rakni. Ha ügyes vagy, akkor egy CAT kábellel becsattintod, de egyébként az se kell. Egy tápot kell neki adni otthon, és gyakorlatilag bárhová el is tudod rejteni. Gyakorlatilag, amit az elején mondtál, hogy hát hány eszközt, meg még, hogy ide, nem. Egyetlen egy eszköz, ez egy ilyen 12 cm átmérőjű, 3 cm magas kis, routernek mondanám, router kinézetű kis kör alakú hengerke. Berakod a lakásba, és minden fog működni. Ugyanúgy milyen hatótávolság? Mert ez is fontos. Tehát, hogy... Hát ahol Wi-Fi van, ott működik. Ahol Wi-Fi van, ott működik. Ott működik, így van. Tehát tulajdonképpen, hogyha most 2 szintes a ház, akkor ebből érdemes 2-t venni? Nem. Ebből egy elég. Egy bőven elég, teljesen elég. Az egész házat. Mert te betonfödémes szituációra akartad, a mesh hálózat miatt akartad. Én több szituációra szeretnék rákérdezni, mert nem csak, hogy beszélünk róla adásban, hanem de gyakorlatilag használom is ezeket a dolgokat. És hogy engem igazából az a része egy picit érdekel, nem, annál jobban érdekel, mint egy picit, hogy akkor, amikor egyébként nagyon jó termékleírások vannak, meg tök szuper az a felület, ahol én erről tájékozódhatok, de például a Wi-Fi-s termosztát esetén nagyon nehezen értettem meg, hogy mi a termosztát melletti kicsi doboz,
amit össze kell kötni a kazánnal, és azt nekem hova kell tennem, a termosztát mellé, vagy a kazán mellé, ott, ahol nem látszik. Ez bevallom férfiasan, ezt nem tudtam normálisan megérteni. És hova raktad végül? A végén a nappaliban van, közvetlenül a termosztát mellett. Mert átvittétek a kazánt? Felszereltük a nappali falára. Ez így volt. Ezt nem hagyhattam egy olyan gyártó, olyan kazánja van, ahol tetszik a márkanév, és ezért tettük a tévéjére. Elég meleget is. Wi-Fi keresztül fújja a levegőt. Wi-Fi keresztül megy. Igen. Ez a best of kimaradt jelentek, a 2-es Blu-ray lemez. Már Buderus ütés technika. A kazánt. Na, hát de ezek az arany okosság. Okos otthon. A technológia megengedné, átvinné. Okos kazán buta gazdával átviszi a kazánt. Igen. Szóval, hogy azt a részét volt nehéz technológiailag megérteni, meg nyilván elmagyarázni egy villanyszerelőnek, hogy van egy doboz, ahova nekem mindenféleképpen 220-at kell adnom ennek a kütyűnek. És hogy ezért kérdeztem rá ennyire direktben, hogy pontosan mi az elvárás, vagy ez hogy működik? Ezzel a gateway-jel ugye berakod a lakásba, és igazából nem kell, hogy közel legyen bármi. Tehát oda berakod, és ez 64 eszközt fog tudni neked kezelni. De mondom, a kamerák azon külön csatornákon vannak. Ezek kifejezetten csak azok a pici, kényelmi, okos eszközök, amik gyakorlatilag ehhez a gatewayhez kapcsolódnak. De ez is kapcsolódik magához az applikációhoz? Tehát, igen, természetesen így van. És nem tudom, hogyha én egy szobában A hőmérsékletet szeretnék, a másik szobában meg B hőmérsékletet szeretnék, akkor arra is van ilyen szabályozó verzió? Tehát, hogyha a radiátorra rá van ez a 1-2-5... Igen, az a szabályozó. Egy picit megfordítanám ezt a kérdést. Ennyire nem okos. Azért nem, mert amiről te beszélsz, az már házépítőnek, illetve az épületgépésznek kell tudni, hogy hány körös a fűtési rendszered. Nem véletlenül kérdeztem. Tehát azért akkor, amikor így ebben a piaci szegmensben nézegetünk, akkor a tervezőknek is van dolga. Van. És a tervezők oldaláról is szerettem volna egy picit, csak nem ilyen direktben megkérdezni, hogy és a tervezőkkel beszélgettek, ők hogy használják, hanem azt szeretném megkérdezni, hogy egyébként, ha azt a szegmens nézzük, aki kialakítja a házat, ő mikortól tud bekapcsolódni, és hogy? Azt kell, hogy mondjam, hogy az elején kell. Tehát a fűtés-hűtésrendszer az alfája és omegája. Tehát ha kialakítottan egy hűtés-fűtésrendszert, és utána akarsz te vezérelni, és kitalálod, hogy hát ez külön-külön, meg ezt is külön-külön, azt nem fogod tudni megoldani. Viszont, hogyha az épületgépész, illetve az egész ingatlan struktúrája úgy van kialakítva, hogy a szobák mondjuk külön-külön vezérelhetőek, külön fűtés vagy hűtéskörön vannak, akkor meg tudod csinálni. Ha nincs ez meg az elején, például, bocsánat érte, egy régi panelben ezt nem fogod tudni megoldani. Viszont az is igaz, hogy mondjuk egy régi vagy egy közepes panelban teljesen mindegy, tökéletesen ki van alakítva, ugye a radiátoros hűtés, vagy a fűtésrendszer, ott ugye egy tekerővel szabályozod a hőmérsékletet, hogy azon a radiátoron mennyi hőmennyiségű víz menjen át. Na, ilyenünk viszont van. Mi a megoldás? Van egy ilyen gateway, berakod a lakásba, vásárolsz hozzá egy ilyen termofejet, kicseréled a radiátor termofejét erre az okos termofejre, és az gyönyörűen ezzel a gateway-jel fog tudni működni neked, bárhol vagy a világban, mert Wi-Fi működik. Ha azt üzened neki, hogy tekerd el, de zárd el a fűtést, gyakorlatilag zárja le a radiátornak a bemeneti a víz hőmennyiség bejutását gyakorlatilag, akkor meg tudod oldani. De ugye ez azért messze áll attól az okos fűtés megoldástól, amit az elején beszéltünk, hogy külön hűtőkörök, stb. De néha nehéz az élet, mert hogy a Junos TV-t is föl kell okosítani Netflixre, tehát igen, hogy van ez a kérés, de hát mindenkinek megvan a saját maga lehetősége egy adott lakáshoz. Én azt gondolom, hogy ez megoldható. Ugye egy régebbi típusú házba és lakásba kevesebb kényelmi funkciót tudsz beépíteni. Ha viszont ugyanúgy, és ugye itt az ingatlan beruházóknál, hogyha erre előre gondolsz,
akár egy villanyrendszer bekötésénél Wi-Fi relére gondolok, amikor kialakítod a kapcsoló helyét. És te azt mondod, hogy kedves villanyszerelő, ide szeretnék egy okos relét bekötni. Hát minek? Hát azért, mert hogyha én hazamegyek, vagy még mielőtt hazaérek, akkor én 5 kilométerről szeretném vezérelni Wi-Fi-n keresztül, ha mire odaérek, addigra legyen gyönyörű szép világítás. Na most ezt meg tudod csinálni. Később is meg tudod csinálni. Kisebb átalakítással. Igen, mert akkor ki kell szeretned a kapcsolót, hívni kell egy újabb villanyszerelőt, elmagyarázni, hogy milyen körre van kapcsolva, mennyi a fogyasztó, stb. Meg tudod csinálni, de én azt gondolom, hogy ilyen, aki tudatosan gondolkodik, akkor az elején erre, ha van igénye, és ilyen kényelmű funkciókat szeretne, akkor meghívja gyönyörűen a kivitelezőt, és azt mondja, hogy én egy fél okos, vagy teljesen okos lakást szeretnék. És hogyha most mindegy, hogy felhasználói, meg üzleti oldalról nézem, kihez lehet fordulni? Köszönöm kérdésed, jövőbe mutató és markáns, de a válasz is az lesz. Keressenek minket nyugodtan minden irányból, mert meg fogjuk tudni válaszolni a kérdéseket, mint HRP Europe Distributor, és azokra a dolgokra is valószínűleg fogunk tudni tanácsot adni, amit nem az illető kérdező dob be a rendszerbe, hanem a többieknél felmerült. Tehát mivel ez egy folyamatosan robbanásszerű növekedésben lévő szegmens, rengeteg innovatív ötlet van, rengeteg jó megoldás, és megragadnám a lehetőséget, hogy az én személyes küldetésemet is elmondjam, ami nem más, mint a Ranger vadkameránál. Nem elég, hogy az állatot meg tudjuk adni, hanem azt is meg tudjuk adni. Ez egy kísérlet, még nem tudom, hogy működik-e, hanem hogy ez melyik állat. Tehát ha nekünk van egy Zuma nevű berni pásztorunk, akkora, mint egy kisebb medve, 46 kiló, és hát olyan 35-tel tud futni. Van egy barátnője, Léna, lánykutya, kisebb, hát 34-jel tud futni, és az almás telefonon már meg tudtam tanítani, hogy ez nem csak egy bármilyen berni pásztor, hanem ez az a berni pásztor. Ehhez az kellett, hát így 2 hónapig szórakoztam vele, de ehhez az kellett, hogy legyen egy olyan fotó, amin mind a fiúkutya, mind a lánykutya egyszerre rajta van. És attól a pillanattól kezdve beteggelhettem, hogy ez nem egy általános, generic berni pásztor kutya, hanem ez a Zuma, ez meg a barátnője a Léna, és bízom benne, hogy a Ranger vadkameránál is ez a fejlődés végig tud menni. Én medvéket nem tudok különbözőeket szerezni, tehát én ezért a berni pásztorral okosítanám fel. A Ranger kamerára visszatérve, egy nagyon jó kis poszt. Igazából ez egy nagyon jó újdonságunk, ami maga a technikai paraméteret, ha nézem, nagyon szép kamuflázs borítással van elhelyezve, vagy kivitelezve, de nem ettől Ranger, és nem ettől tudja ezt, amit tud. Gyakorlatilag nem tudom, hogy van-e más kamera, de mondjuk ebben benne van például egy GPS funkció is. Ugye, ha vadász vagy éppen bármilyen kiránduló ember, akkor kihelyezed ezt a kamerát, és gyakorlatilag ő meg fogja tudni mondani neked, hogyha következő évben vissza szeretnél oda menni, akkor hol voltál. Tehát egy GPS funkció. Ugye van egy nagyon-nagyon érdekes funkciója, innovatív funkciója, ugye amikor látszik egy mozgás, és főleg egy vad mozgás, ugye a vad az nagyon-nagyon ügyes, és nagyon jó szeme van, füle is, meg fogja látni az infravöröst. Mit csinál erre a Ranger? Semmit, mert olyan LED-jei vannak, ami 940 nanométeres frekvencián működik, hossztartományon működik, és gyakorlatilag a picike vad, vagy a nagy nem fogja látni. Tehát mi a jó ebbe? Nem fogja megzavarni a tevékenységében, és nem fog látszódni. Ugyanúgy embert se fog megzavarni, tehát hogyha véletlenül van, csúnyát mondok, vadorzó, őt se fogja megzavarni, kvázi normális felvételeket tudsz csinálni.
De akkor ez azt is jelenti, hogy akkor sem a vadorzót, sem a medvét nem zavarja, Nem fogja tehát megzavarni. ha megfelelő helyekre rakod ki, akkor tulajdonképpen egy ilyen vadorzó kontra medve leszámolást is ilyen nagyon jó minőségben tudsz rögzíteni. Így van, így van. Ez csodálatos. Akkor innen jön az én ötletem erre az innovációs ökoszisztémára, ahol önkormányzatok vaddisznófigyelésre is tudják alkalmazni, ezáltal megvédve a települést az éppen aktuálisan vándorló vaddisznófalkáktól. Hát csalódottan kell mondanom, hogy ez egy nagyon földhöz ragadt példa, de Elnézést. mivel a vaddisznó benne volt a Igen. piktogram gyűjteményben, most így be kell látnom, hogy ez egy hasznos felhasználási módot lenne. Ha már a Ranger kamerát így körbe lőttük, akkor egy idős német vadásznak jut eszembe a ide szóló egyébként németes poénja, hogy mit csinál, és hogyan fogja el a medvét, és ugye rákiált, és azt mondja neki, hogy der medve, és a medve meg van der medve. De hogyha ettől elvonatkoztatunk, akkor térjük vissza oda, hogy ezek a Ranger kamerák azért valahonnan kell, hogy áramot nyerjenek, de én ezt egy kicsit az okos otthonba szeretném visszahozni. Mi van akkor, hogyha mondjuk nekem van egy klímám, de még nem okos a rendszerem, és én mondjuk szeretném a klímát kibekapcsolni, és hogy hát erre lehet a távirányító, ami nem okos, van a klíma, ami nem okos, de lehet egy konnektor okos-e? Lehet, és az EasyWiz portfóliójában most jön egyébként 2 új modell is, egyébként 2-3 terméket szeretnénk bent tartani. Van olyan termék, egyes okos konnektornak hívják, gyakorlatilag csatlakoztatod a helyi 220-as hálózathoz, oda csatlakoztatod azt a fogyasztót, amit szeretnél, lámpa, bármi más, akár lehet a klíma is, és gyakorlatilag ugyanúgy megnyitod az EasyWiz applikációt, föl fogja ismerni, hogy ott van egy okos konnektor, vagy éppen 15, mert ugye lehet 3-4 külön lakás is, szobával, meg tudod neki mondani, hogy mikor melyiket kapcsolja, azonnal is bekapcsolhatod, és kikapcsolhatod, sőt, még gyakorlatilag fogyasztást is mér neked. Úgyhogy ilyen szempontból ez a termékünk is nagyon-nagyon jó felhasználható. Úgymond nemrég tanultam ezt a szót, hogy retrofit, tehát későbbi beépítésre, ugye külön installációs tudás nélkül is könnyen csatlakoztatható, és remekül működik. Ugyanígy visszacsatolok a papagájomhoz, hát a szegénykém, ugye őt úgy tudom vezérelni, mikor van este, amikor lekapcsolom a villanyt. Ez lehet délután 4-kor is. De nyilván, amikor mi éppen nem vagyunk otthon, és most így télvíz idején mondjuk 4-5 órakor sötétedik, én szépen fölkapcsolom neki a világítást, mire mi hazaérünk, este 8 órára neki még mindig nappal van. És ő vár szépen minket. És amikor lekapcsoljuk nyilván a nagy villanyt is, akkor ő neki este lesz. Tehát ilyen szempontból az okos konnektorok nagyon-nagyon sokféle felhasználást tudnak biztosítani. Nagyon fontos, manuálisan is tudod kapcsolni, tehát nem, ugye, hogyha nagyi van, akkor hát akkor ő oda megy, és akkor csak Wi-Fi-n keresztül nem. Az ügyesebbek tudják applikáción vezérelni, a kevésbé ügyesek oda mennek, és kikapcsolják. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Sajnos a műsoridő lejárt, de én azt gondolom, hogy ezt még lehetne bőven körbelőni és kifejteni, hogy még milyen eszközöket lehetne hova beletenni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük a lehetőséget, folytatjuk az erdőben. Köszönjük szépen a lehetőséget!